elkészítésében. Még a több célú kistérségi társulás nyerte el a 36 millió forintos uniós támogatást, amelyet a munkaszervezetek országos megszűnése után Sárospatak városa vett át, és készült el a szociális területet lefedő hiánypótló tanulmány. A szakemberek helyi segítőkkel együttműködve a Társadalmi Megújulás Operatív Program keretében készítették el a szociális térképet. Ilyen a rendszerváltozás óta nem állt rendelkezésre a városban. A felmérés két alapra támaszkodott. Egyrészt a KSH 2011-es népszámlálására, amelyet 2013 tavaszán publikáltak, valamint a személyes kérdőíves interjúkra. A szakember azt mondja, nem lepték meg a statisztikai adatok, miszerint hátrányos helyzetű terület Sárospatak és térsége. Az már sokkal inkább igen, hogy a fejlődő területek közé sorolható. Nem volt a dolgunk elemezni, mert hogy miért vannak pozitív fejlemények, vagy pozitív statisztikák. Ugye belejátszik a város iskolai múltja, belejátszhat a szőlő, a plusz munka lehetőség, a feketei, a munkaerőpiacon a fekete munka lehetősége, belejátszhat a turizmus, mint lehetőség, de az a lényeg, hogy más abaui, vagy nógrádi, vagy dél-borsodi kistérségekhez képest sokkal jobb a társadalom helyzete, és kevésbé nem egy depressziós kistérség. A szociális térképhez tartozó szöveges elemzések nem csak az önkormányzat részére lesznek hasznosak. Használható mindenféle pályázatírásra, tehát a honlapon elérhető lesz a város honlapján, és a helyi civilek, intézmények, akik pályáznak, és beszeretnék mutatni a helyzetelemzésben a várost és a helyi társadalmat, azok tudnak idézni a statisztikából, a megállapításokból, akár megvalósíthatósági tanulmányból, szakmai koncepciókból, tehát szabadon használhatja mindenki. A sárospataki járás településein jól működik a szociális ellátás rendszere, mondják a szakértők hozzátéve, hogy javaslatuk szerint a jövőben a kis lélekszámú falvak ellátó rendszerét érdemes lesz összevonni a hatékonyság és a szakember ellátottság érdekében.